Az ország és benne a főváros önkormányzati választásokra készül. Ezért a következő hetekben azt vizsgáljuk, hogy milyen lehetőségei vannak az önkormányzatiságnak, milyen lehetőségei vannak az állampolgároknak arra, hogy gyakorolják a városhoz való jogukat. És hogyha joguk van a városhoz, akkor mégis miért élünk ilyen rettenetes egyenlőtlenségek között az ország legnépesebb településén? Ez itt a Plusz Egy, a Krétakör új politikai műsora, amit azért indítunk, mert fantasztikus lehetőségnek tartjuk a közéletben történő részvételt, azt, amikor a közös dolgainkról szabadon határozhatunk, hiszen ezért váltottunk rendszert. Egy hónap múlva önkormányzati választások, nézzük meg a főbb témákat. Síró kisfiú, vakarozó kutyák és egy zöld vödörből falatozó ló. Falus Ferenc fejére vizet zúdítottak. Elindult a közös baloldali kampány a fővárosban. A YouTube-on már csaknem 80 000-en látták a vakarózó kutyákkal, síró kisgyerekkel, lóval és papucsba húzott zoknival fűszerezett remeket. Politikus ilyen szarul már rég robbant a magyar közéletbe, ez nem vitás, de nézd, mit hoztak ki ebből az elemzők. Ez a figura el akarja velem hitetni, hogy ő egy világvárosnak, Magyarország fővárosának az első embere tud lenni, ez a szerencsétlen, szánalmas tökfej. Kikérem magamnak a ló nevében, amely köztudottan a kutya és más háziállatok mellett az egyik legokosabb lény az ember mellett. És szemben Falus Ferenccel gyönyörű. Igen. Biztosak vagyunk benne, hogy mindent megtudunk a lovakról? Egy macska okosabb, mint egy ló? A macska okosabb, mint egy ló. Ez komolyan mondja. Én komolyan, igen. Egy macska az nem lehet okosabb egy lónál. Kérdezzünk meg szakembereket ebben az ügyben. Akkor amíg ebben az állattudományi kérdésben dülerétünk, válaszolj már meg valaki, hogy tényleg ennyire lapos a kampány. Ha csak Bálint Antóniára gondolok, már akkor sem érzem laposnak ezt a kampányt. A média tirpáksága nem kizárólag az ismertebb jelölteket sújtja. Itt van például Csárdi Antal, akinek egy vele készült interjúját azzal a címmel publikálták, hogy a pult alól. Érted, mert zöldséges. Ja, és meg ne feledkezzünk arról, akiről a legkevesebb szó esik most, Budapest regnáló főpolgármesteréről, Tarlós Istvánról, akinek a saját honlapján a mai napig ez a felirat áll. Olyat én nem mondok ki, hogy biztosan nem fogok 2014-ben elindulni, olyat meg pláne nem, hogy biztosan el fogok. Miért folyik ilyen szánalmas szinten a vita az önkormányzati választásokról? Miért ilyen szánalmas a felhozatal? Mert 2014-re eljutottunk oda, hogy gyakorlatilag semmit nem ér a szavazatod. Ahhoz, hogy megértessük, hogy miért üresedett ki végérvényesen az önkormányzatiság Magyarországon, egy kicsit hátrébb kell lépnünk. Helyi ügyekről helyben döntünk, ez világos. Az igazi kérdés azonban az, hogy honnan lesz pénz ezekre a döntésekre. Nyugaton a jóléti állam a 70-es évek elejéig nagyjából mindent fizetett. Így az oktatási és a lakhatási költségek nagy részét is. De aztán jött a 73-as nagyválság, és a pénz elfogyott. A megoldás a versenyképes, önfenntartó város modellje lett, ami kvázi nagyvállalatként működik. A rendszerváltáskor mi is erre álltunk át a korábbi, központilag irányított pártállami modellről, amit úgy hívtak, hogy tanácsrendszer. Létrejöttek az önálló önkormányzatok, így megnyílt az út a helyi demokrácia előtt. Az állam azt gondolta, hogy a demokrácia elzakatol magától. Szép gondolat, de nagy tévedés. Az önkormányzatoknak a minimum feladataikra sem volt pénzük, így esély sem volt arra, hogy az állampolgárok a helyi ügyekről helyben dönthessenek. Az önkormányzatok ráadásul a szakmai felkészültségüknek sem voltak a csúcsán, így menet közben kellett volna elsajátítaniuk az önrendelkezést. A mindenkori kormányok folyamatosan kihasználták az önkormányzatok csóróságát, állandó lekötelezettségben tartva őket, és folyamatos politikai alakokra kényszerítve a helyi vezetést. Az általános legatyásodásra az önkormányzatok hamar megtalálták a csodafegyvert. Lakásaikat kezdték rohamtempóban kijárosítani. Fillérekért. A lakások idővel elfogytak, az önkormányzat csóróban maradt. De hamar megtalálták az új csodafegyvert, a hitelt. Önkormányzati körkép az ezredfordulón,
brutálisan lecsökkent lakásállomány, folyamatosan duzzadó, hitelekből finanszírozott napi működés. Ráadásnak a kormányok is rendesen csuklóztatták őket, miközben folyamatosan tolták ki rájuk az újabb és újabb feladatokat, kiszámíthatatlanul csorgatták a lóvét, és állandóan alkutárgya volt, hogy mennyit kap jövőre az adott település. A szűkülő keret szétosztását egyre inkább a lobby érdekek, a párthűség és az ország kötőanyaga, a korrupció befolyásolta. Így léptünk be az Európai Unióba, ami azonnal Budapest egyetlen komoly forrása lett. Kaptunk is az alkalmon, épített itt a kormány és a főváros is mindent, ami eszébe jutott. Csak hogy az EU-s beruházásokhoz önrész is kell, de erre ott volt a varázsfegyver, vágod már, hát persze, hogy a hitel. Lett önrész, lett EU-s lóvé, abból meg egy nagy rakás minden. A fenntartásokkal meg törődjön a halál. Elérkezett a pénzelteli aktatáskák és Nokiás dobozok kora. Így szűnt meg teljesen az önállóság. A legalapvetőbb szolgáltatások ellátásáért is külön alkukat kell kötni az állammal, az EU-val, magáncégekkel, mindenkivel, akiből ki lehet préselni valamit. Ebbe a káoszba érkezett meg a Fidesz 2010-ben. Mi volt az önkormányzatok legnagyobb baja? Az őrítő mennyiségű, sok esetben szinte visszafizethetetlen hiteleik. A Fidesz tudta, hogy hol fáj leginkább, hát ott kezdett el masszírozni, és átvállalta az összes adósságukat. De ennek ára volt. 2011 végig a kormány az önkormányzatok szinte összes feladatát áthelyezte az államhoz. Közigazgatás, közoktatás, egészségügy, szociális feladatok mind mentek. Nem volt még kormányzat a rendszerváltás óta, amely ilyen szervezetten és ilyen szinten a helyi lakosok érdekeivel szembe menve gyúrta volna át az önkormányzatokat. Hey városlakó! Üdv a nemzeti együttműködés rendszerében! Az előbb vetített dokumentarista képsorainkon látható gazdasági adok-kapok valósult meg a fővárosban is. Annyi különbséggel, hogy itt kiterjedtebb klientúrarendszer várt arra, hogy a Fidesz a magáévá tegye.
De Ha valaki, akkor én tudom, hogy mikor kell cserélni. Most. Szőke Sziklának igaza van. Budapesten volt egy Tarlós István. Én nem államtitkár vagy közhivatalnok vagyok, engem nem lehet leváltani. Főpolgármester. Valóban. Tarlós 2010-ben közvetlenül választották meg, ami egy nagyon erős felhatalmazás. Hogyan tudta ezt érvényesíteni? Biztos vagyok benne, hogy István bármilyen helyzetben kezébe tartja a főváros sorsát. Tarlós nem tagja a Fidesznek, ami azt jelenti, hogy sem saját oligarcha köre, sem pártpolitikai befolyása nincs. Egyik oldalról a fideszes gazdasági háttéremberek, másik oldalról pedig a politikai ambíciókat dédelgető kerületi polgármesterek támadtak rá. Nem volt könnyű dolga, de szerencsére akadt egy jó mentora. Tudod, mi jár a hősiességén? Semmi. Meglőnek. Hátba lapogatnak, bla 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 bla. Akkor miért csinálja? Mert most épp nincs más, aki csinálja, azért. De ez engem nem zavar, én megtanultam egyedül lenni. Politikai téren rögtön megindult az ostrom. Rogán és Bagázsa, a 23 kerületi polgármester, zömében fideszes erős ember, nem kevesen közülük országgyűlési képviselők 2011 nyarán megalakították a Budapesti Önkormányzatok Szövetségét, röviden a BÖSZ-t. Ennek legfontosabb célkitűzése Tarlós megpucsolása volt, hogy az ő megkerülésével közvetlenül tudjanak tárgyalni a kormányzattal, és így a 23 kerületi kiskirályságot tudják erősíteni. Fáradozásaikat röviden sikerkoronázta, amikor is 2011 végén elérték azt, hogy az önkormányzati törvény változtatásával addig a főváros gazdagító adók átkerüljenek közvetlenül a kerületekhez. A fővárosnak tehát szinte minden önálló forrása megszűnt. Maradt hát az állami és az EU-s csöcs. És onnan mi folyik ki és milyen gyakorisággal, azt a nagy oligarchák döntik el. Budapest teljes gazdasági kiszolgáltatottságba került. A változtatások ellen berzenkedő Tarlós István ellenállását pedig hamar megtörték. Az államkerti fejlesztések ügyét személyesen is fogom támogatni, már csak Tarlós István barátom miatt is. Lázár fájdalmas igazságra tapintott rá. 2014-re ennyi maradt Tarlós Istvánnak. Az állatkert. Ez igaz. És mit gondoltok, hol húzta meg magát Tarlós István azokban a napokban, amikor a böszös polgármesterek puccsra szerveződtek ellene? Az állatkertben. Mivel a nagyokkal nem bírt, hát kis tíriseket nevezett el. Még két név bontakozott ki, az egyik a Virgil, a másik pedig a Trax. A Traxnak van története. Az... Érdemes megnézni, a kis orángutánt ott dédelgeti a mamája. Tényleg. Szóval a Trax egy kis orángután van. Mindjárt de mondd a Traxot. Az a leghíresebb római gladiátorok egyike. De a böszös polgármesterek nem akartak a gladiátoraivá válni. Tarlós pedig nehezen tűrő, hogyha valaki nem követi az akaratát. Nem tudok és nem is óhajtok eligazodni ilyen párt útvesztőkbe, hogy most kikkel szemben mit illik, meg miért, meg mit nem illik és mikor. Hát ha most abból indulok ki, hogy ebben van valami koncepció bizonyos fideszes kör részéről, akkor azt kell mondjam önnek, hogy teszek rá. A taktika nem jött be. És itt elég egy kicsit trükkösé a sztori. Ugyanis a BÖSZ a gazdasági ellehetetlenítés után 2014-re azt is elérte, hogy a fővárosi közgyűlés, vagyis a főváros parlamentje, vagyis a főváros legfontosabb központi döntéshozó testülete, amit közvetlenül választottunk meg eddig, és ami az egységes Budapest szempontjáért felelne, az mostantól a kerületi polgármesterekből fog állni. Érted? Azokból a polgármesterekből, akik a saját, egyéni, kerületi érdekeikért felelnek. Hát az ez olyan, mintha 11 Mészői Kálmán játszana egy azon csapatban, ugyanazon a pályán, 11 kapura. Imre! Miért nem váltotok, bazd meg? Hát te menj oda, ő jöjjön ide! Főpolgármesterünknek egyetlen reménye maradt. Orbán Viktor, aki mellett minden viharban kitartott. Őszintén szólva álmodtam már olyat még diákkoromban, hogy van egy gyönyörű bengáliai királytigrisem, és csak én tudom a nyelvét, és az egész világon egyedül én tudok kommunikálni vele. Ez valami csodálatos dolog lenne. Hát vegye például azt, hogy az ellenségeim száma ugrásszerűen csökkenne pillanatokon belül. Tarlós István álma nem vált valóra. Orbán Viktornak ugyanis nem szokása belefolyni a pártja belső harcaiba. Győzön az erősebb. Tarlós pedig vesztett csúnyán. Ennek az embernek, aki kizárólag autoritásban tud gondolkodni, akinek csak saját maga és Orbán Viktor számít tényezőnek,
Minden hatalma, minden befolyása megszűnt. Kár, hogy erre Budapest is ráment. Tehát mi a válasz a kérdésre? Hogy tudta a főpolgármester úr a budapestiek érdekeit képviselni? Sehogy. De ebben a rendszerben ez másnak sem fog sikerülni. Budapest a rendszerváltás óta eltelt 25 év legkevésbé demokratikus önkormányzati választására készül. A Fidesz az egyre növekvő társadalmi egyenlőtlenségeket megpróbálja eltagadni, a hajléktalan embereket eltünteti, a drogfüggőktől pedig az alapvető ellátást is elveszi, csak hogy ne kelljen látni őket. A kritikus szervezeteket bekussoltatták. Nem csak alakítani nem tudjuk közös ügyeinket, beszélni is alig tudunk róluk. Nem vettük észre, de a városi demokrácia kiüresedett. Budapest jövőjét demokratikus úton, az október 12-i választásokon érdemben nem tudjuk alakítani. Nem tudjuk, mit tegyünk. Szarérzés, hogy szarnak rá, hogy milyen világban szeretnénk élni. Éppen ezért nem a választásokkal akarunk foglalkozni, hanem a várossal. Az alapoktól kell újraépítkezni. Muszáj megpróbálkoznunk valamivel. Kurva nehéz lesz.